Bő negyed századdal az auschwitzi cigányláger likvidálása után 1972-ben jött el az ideje annak, hogy a közvélemény világszerte tudomást legyen a Porajmoszról, a roma holokausztról. Még további évtized kellett ahhoz, hogy az akkori nyugatnémet politika a cigányok intézményesített legyilkolásáért is elismerje a német állam felelősségét. Magyarországon pedig csak a 90-es évek közepe óta emlékezünk meg évről évre több tízezer roma honfitársunk elpusztításáról. A hazai cigányság a 40-es években elszenvedett faji üldöztetésért nem kapott megfelelő erkölcsi és anyagi kárpótlást a magyar államtól. A megkésett emlékezés arra figyelmeztet, az európai társadalmak perifériáin élők nem csak az anyagi és kulturális erőforrásokhoz való hozzáférésben szenvednek hátrányt. Az elnyomott és számkivetett emberek számára, bár mindannyian egyenlő méltósággal születünk, nem adatik meg, hogy másokkal egyformán uralják kollektív emlékezetüket, szenvedéstörténetüket. A városi középosztálybeli és a faluszéleken élő honfitársaknak a társadalmi traumák feldolgozására sem egyenlő az esélyük. Az európai túlélő zsidóság rögtön a Shoah után egyszerű magánfeljelzések és megrázó erejű művészeti alkotások sorával beszélte, kiabálta ki magából fájdalmát, megaláztatását, veszteségét. Én magam úgy nőttem fel, hogy már kisgyerekkoromban hallottam édanyám elgázosításáról, arról, hogy miként hurcolták el nagyanyámat a Pozsonyi úti védetházak egyikéből, ismertem az elpusztított rokonok nevét és személyes sorsát, és utána a családtörténeti szilánkok ismerősen köszöntek vissza a történelemkönyvekből, irodalmi elbeszélésekből, filmekről. Megadott-e ugyanez roma kortársainknak? A Porajmos arra figyelmeztet, jól lehet a náci rögletszék célkeresztjében elsősorban a zsidóságát, és arányaiban a zsidóság szenvedte el a legnagyobb véráldozatot, a holokauszt nem csupán a zsidóság tragédiája. És persze nem is csak a vészkorszakban üldöztetést szenvedett valamennyi társadalmi csoporté. 7 évtized után, amikor már egyre kevesebben élnek a hajdani túlélők közül, és egyre hangosabbak azok, akik feleslegesnek tartják ezeket a megemlékezéseket, fontos újra meg újra kifejeznünk, a holokauszt a maga nemében egyedi és figyelmeztető tragédia az emberiség és a magyar nemzet emlékezetében. És nem az áldozatok hovatartozása miatt, hanem azért, mert államok és államképezetek az újkori világtörténetben addig példanélküli módon és méretekben vették semmiben az emberi együttélés legalapvetőbb szabályait. Azért, mert ha a feledés és a relativizálás elhomályosítja a figyelmeztető jelet, azzal nem pusztán az áldozatok és leszármazóik méltósága sérül. Bármikor, bárhol, bármely tetszőlegesen kiválasztott társadalmi csoport áldozatául eshet a holokauszthoz hasonló határátlépésnek. A rendszerváltás utáni Magyarország 2 államfője is hajszálpontosan szólt a holokauszt egyedülállóságára. Áder János nemrégiben Raoul Wallenberg emlékezésen így beszélt. Olyan semmi máshoz nem fogható szenvedéstörténet, amit ipari méretekben és kíméletlen módszerességgel üzemeltetett halálgyárak tesznek józanésszel felfoghatatlan, fokozhatatlan tragédiának. Sólyom László néhány éve úgy fogalmazott. Fél évszázad alatt a holokauszt kilépett az egyszeri történelmi események során. Jelképévé vált minden nézőtársnak, majd feltette a kérdést, mi a későbbi generációk kötelessége. Fenntartani azt az erkölcsi rendet, amelyben Auschwitz és az általa jelképezett népírtás megismételhetetlen. Hogyan tartsuk fenn ezt az erkölcsi rendet itt a Kárpát-medencében? Először is szembe kell néznünk azzal a tényel, hogy 1944 Magyarországán a magyar állami szervek írták össze, zárták gettókba és vagonírozták be a üldözötteket. Ez a szembenézés 1945 után elmaradt, és a magyar politikai közösség kollektív tudatalatiában a holokauszt drámája feldolgozatlanul torlódott egymásra a 20. század többi nagy közösségi traumájával, Trianonnal, az Ábos terrorral, 56-tal. Éppen ezért a szembenézés akkor eredményes, ha az egymás szenvedés történeteire nyitott diskurzus követi a közös magyar múltról. Ezt a nyitott diskurzust veszélyezteti, ha bármely szenvedéstörténetet, épp úgy, mint bármely ünnepet, valamelyik politikai erő ki kívánja sajátítani. Ahogyan Trianon nem lehet az egyik oldalét,
ugyanúgy a holokauszt nem lehet a másik oldalé, és fordítva. Akkor van esély az őszinte szembenézésre, ha múlt árnyaiból végre nem lehet pártpolitikai tőkét kovácsolni. Ha nincs nemzeti oldal, és nincs demokratikus oldal, mert a magyar politikai közösség tagjai kölcsönösen tiszteletben tartják egymás nemzeti és demokratikus elkötelezettségét. Másodszor pedig az erkölcsi rend fenntartásához határozott nemet kell mondanunk a kollektív felelősségre, és határozott igent az egyén morális felelősségére. Nem lehet velünk morálisan egyenrangú személyeket felelősség tenni olyan cselekedetekért, amelyekre nincsen ráhatásuk. Pontosan láttuk, és látjuk napjainkban is, hogy mit jelent a kisebbségi sorban élő magyarok kollektív megbélyegzése a Kárpát-medencében. Ha olyan erkölcsi rendet szeretnénk, ahol ez nem elképzelhető, akkor megengedhetetlen például az, hogy állami vezetők bármilyen módon összefüggésbe hozzák a cigányságot a cigány származású bűnelkövetőkkel. Ennek az erkölcsi rendnek viszont van egy másik tartópillére is. Abból, hogy valamennyien egyenlő méltósággal rendelkező tagjai vagyunk egy politikai közösségnek, az is következik, hogy senki és semmilyen indokkal nem kaphat felmentést a morális normaalkotás és normakövetés felelőssége alól. Ha bármelyikünk bármilyen kicsi közösségben normálisnak tekinti az emberi együttélés alapvető szabályainak a megszegését, azzal a saját tégláját veszik az erkölcsi rend tartópilléréről. Végezetül azt is pontosan kell látnunk, hogy mely alapvető erkölcsi parancsokat vették semmibe a holokausztot végrehajtó államgépleteket. Ehelyett valamennyit nem fogom tudni számba venni. Amikor felsejlik bennünk a komáromi csillagerőből, vagy éppen Kassáról, állatias körülmények között halálvakonokba kényszerített gyermekek, öregek, betegek, terhes anyák képe, a legnagyobb döbbenetet a végrehajtók könyörtelensége váltja. Ha ezzel a könyörtelenséggel szemben akarjuk egy erkölcsi rendet megfogalmazni, egészen másként és máshogy kell meghúznunk a megengedhetőség határát, mint ahogyan ezt a könyörtelenség apostolai tették. Egy olyan erkölcsi rend teszi megismételhetetlenné a holokauszthoz hasonló népírtást, ahol a közösség képes gyakorolni a könyörületesség erényét, és a közösség valamennyi tagja éppenséggel az államgépletet védelmére számítva. Magyarországon a Roma Holokauszt napja 3 éve a velünk élő rasszizmusra, a 4 évvel ezelőtt kezdődött cigányvadászat utolsó állomására, a kisléptei gyilkosságra is emlékeztet. 3 éve nem tisztázott a magyar rendvédelmi szervek felelőssége abban, hogy hónapokon keresztül elvetemült és könyörtelen gyilkosok szabadon vadászhattak honfitársainkra cigány származásuk miatt. Köszönöm a figyelmet!